Na, csá! Lol, nem léptem be azóta? Upsi. Ciao, ciao. Mi a helyzet? Oh, nem vagyok bolond, csak nem aludtam sokat, kb. Úgy 4-5 órát azzal együtt, amit a buszon aludtam, szóval... Bassza. Ó. Oh. Hol van az a... Mi? Milyen akkor is? Tegnapi killerrel beszélsz, aki olyan béna volt, hogy nem találtál? Ha? Mi volt az 1 millió BP? Most hülye vagyok, vagy mi a faszom? Tehát ezt már beváltottam. Na mindus. Da. Mi nem hangos hozzám képest a zene? De amúgy szerintem kicsit hangos, nem? So am I still waiting? This was to stop hating. Na, így jó. Játékot amúgy hallani? Mit tudod te már? Aha. Na, már csak az a kérdés, hogy melyik oldalt játszok. Amúgy, ha itt van System, vagy jön, akkor szóljátok már, mert amúgy neki nem köszöntem meg a Prime-ot, mert szerintem nem volt alertem rá megcsinálva. Csak most, hogy benyomtam az OBS, most láttam. De mi a fasz? New Gen almás helltop. Szervi, oké. Csak lejjebb veszem a hangot, mert megbassza a film. Látod? Nagyon meg van kukkolva a kislány. Szerintem patikán néz ki. Igazából nem akarom nagyon változtatni rajta. Annyit néztem még, hogy még ezt így esetleg amúgy, ezt még így kiszedhetném, nem? Amúgy még ez is gigán néz ki. Ja, szerintem amúgy ezt is kiszedem így. Ó, most nincs kedvem ilyen zenéhez, várjatok. Hehe, izéből vettem. Menjen ilyen kis csilles. Sárból. Na jó, nem a lilát, azt nem. Amúgy ezt aktuálisan kiszedem amúgy. Mert ez is kurva jól néz ki. Amúgy, amiben csalódtam és átkúrt, hogy nem tudom, itt mennyire látszik, de itt ez a haj ilyen szűkésnek tűnik, nem? És a lobbyba meg... Fekete. Vagy barna. Melyik legyen? Mind a kettő jó, amúgy. De ez amúgy jobban tetszik most, szóval ez. Rakjunk össze rá egy buildet. Light. Kell a finesse. Első, a rövidnadrágos? Jó van, mehet. Várjál pillanat. Amúgy gondolkoztam rajta, hogy meg kéne nézni egy olyat, hogy... Ghost Notes. Amúgy actually kipróbálhatnánk egy olyat, hogy... Ezeket kiszedem mindjárt. Sprint Burst. Igen, ide egy Vigil. Na, nem működik a billentyűzetem rendesen. Fuck. Fixated. És mi volt a saját perkének a neve? Ó, ha eszembe jutna. Mondjuk elvileg, ha beírom, hogy... Új. Szóval toolboxot ezt kiveszem, ez nem kell. Így, amúgy ez egy giga lehet, nem? Mert most ugye eltűnnek hamarabb a scratch markok, ha sprint burst-szaltam utána a hát... Ha nagyon ninjázni akarunk, akkor e helyére esetleg berakhatnék egy resilience, de amúgy ezt most így megnézzük. Szétadom, hogy vibe-ol a csajos amúgy itt a lobbyba. Szépet kicsit parkolópályára tettük amúgy már. Vi az most nagyon adja.
Skinváltás? Ó, kajak, jó, sorry. It's alive and you wake up in the morning. Amúgy, most így utólag megnézve, az a fekete nadrággal nekem jobban adja a dolog, ott a hosszúval. Szóval, de nem baj. Én miért nem dobálok izéket, dobverőket, halló? Hát Flash-et ezt nem hozok első körömmel, vagy egy hete. Szörvibe szerintem csak az új killerrel játszottam most. Pár kört. Ja, sok mindent nem játszottam. Szóval nem tudom milyen lesz, megnézzük. Aztán ha nem tetszik így a build, akkor átalakítjuk. Mert amúgy akár az is ganyó lehetne, hogyha ezt az ő perkét, nem tudom még a nevét, sorry, a Ghost Notes-ot Light-tel és Quick and Quiet-tel használjuk, amúgy ez még mehetne. Ja. Tam around. Nagy vibe-okba. Amúgy nekem rohadt hangos ezen a fülembe, hogy verjem vele. Normalizálva van, de az egyik kurva hangos, a másik meg a rohadt halk. Hol van System? Azt mondta, én velem játszani, hogy kinyírathassam, amiért szemtelen. Ha? Amúgy tudjátok mi a fura? Baszki, hót meleg van, 23 fok van élevent, és én aki 20-ba megdöglik, mert melege van. Ó, eltűnt a lábam. Ó, de szép volt. Ligi-lagi. Pulcsiban és 24-ben ülök ide bent. Ez mi volt? Huntress. 99 ezzük az SB-t. Ha itt járkál. Milyen? Na, amúgy nem fura nektek azok ott? Azok. Ott az, hogy a Jenny így világít. Nekem amúgy nagyon fura. Ez mi volt? What the fuck? Nem tudom, mi lehet a killer. Dracula. Draculának miért volt ilyen izéje, tök fura? On the ground, jump, move. Na mondjuk ő például pont nem fogja szeretni a sprint burstomat, átment Denevér formba. Ja, nem üldözi a... Kutyi. Meséljetek valamit, mi a helyzet. Merre? Ja? Hát nem tudlak leszéválni, mert nekem nincs flashim. Opszi! Szerintem elgyaloglok innen. Mert úgyis erre jön így, hogy berobbantottam. Mik ezek az új izék? Hol van? Jó, nem talált meg. Aha, látjuk. Más tőled, ez akkor leszedem az öcsköst. Mert így legalább mindketten el tudunk futni. Ha jön, mert... Megkapja a protection, nekem a sprint burstom az nagyot megy. Nem? Jó, akkor menjél. Le se szar minket amúgy. Full nem érdekli. Na. Elmegyünk innen, keresünk egy másik helyet. Ja, megmondom, vissza kell szoknom. Az baj.
Ajaj. Pont nincs levolkolva még a sprint burstom. Sokáig húzza az oroszunk amúgy. Ápom most viszket a fülem, nem már. Időben visszanyúltam. Nem látom. Kutyaformban lenne? Gondolom üldözöm a másikat. Na. Láttam, jól leszapadtad az új killer. Amúgy nehéz használni. Szeretnék majd vele is játszani, mert amúgy szerintem tényleg nehéz. Jó, oké, meg tudod köpni meg a fejform de amúgy meg, ha rosszul játszod meg azt, hogy mikor váltasz... Bazd meg, elnézek oda. Tehát, hogy mikor váltasz formát, akkor akkor annyi gombát adsz nekik, hogy nem számít, hogy kb. 0-24 köpködheted őket, mert most leköpsz valakit. Aha. Engem teljesen ignorál a Dracula még így is, hogy fújjék ide kézzel, nem tudok semmit se csinálni, mert másodjára pukkantam el a gent. Egyszerűen nem érdeklem az embert. Amúgy most van ez az ez az automatikus recover? Anyám, nem kéne egy heal? Aha, ezt kommentáljuk csak be. Nekem így mindenképp jó, nekem ez megérte. Hol van? Ja, betörte az ajtót. Utána nem jön, aha. Gyere! Ja, mondjuk palett nélkül ez elég szar. Főleg így, ha beakadok. De nem baj. Ha le. Anyám, mekkora vagy! Thank you, baby, thank you. Leszették a harmadikat? Nagyon jó. Jó, elkezdek walkolni. Nem tudom, hol lehetnek még genek amúgy, valahol arra a sarokba biztos van. Nekem viszont nincs flash anyám, hogy megmentselek téged. Aha, ott a gem megy. Nincs itt véletlen, nem hílelnek itt a közelbe? Baszki. Állaki pont ide hozta. Az hogy? Ne, átharapott. Utálom ezt a palettan átharapást. Hát ezzel. Ja, hogy ennyit beszél a kislány? Ne szedjetek le, mert itt van. Anyám, hol érte ez meg neked? Régebben szerettem Draculát, de rájöttem, hogy mostanában amúgy csak patkányok játszanak vele kb. Jó lenne egy heal is. Killer is beszél? Nem hallottam amúgy egyszer se. Le kéne ja, jó, leszették. Kéne egy medkit amúgy, vagy egy heal. Ez jó lenne. Minden kérésem itt teljesüljön, köszönöm játék. Levolkolok érte már. Ja, leszették. Tömeges shield kéne tartani. Nem lehet már sétálás közben mótolni? Ez volt aztán a hártanő, bazd meg. Nem tudom őszintén.
Az se baj, ha nem hírálsz be teljesen csajos momentkítem. Nem tudom, tényleg amúgy nem figyeltem még úgymond, de lehet amúgy tényleg, hogy beszél. Meg kéne csinálni ezt a gent most már. Hol láttam? Ó, már megint itt van az a kula. A Drákula. Jó, hát fasz be. Haladni kéne, amíg csészeli legalább. Ja. Azt tudom, hogy pont oda vitte, ahol én voltam. Itt valahol volt, nem? Ezekkel az új cuccokkal úgy el vagyok tájolva a mappon amúgy. Ott van, aha. Nice gonna be good. De az már megy? Regionáltuk magunkat? Aha, ez is megy. Oh my god. Segben nincs. Az is megy. Ez gyanús. Elég gyanús, hogy regionáltuk magunkat amúgy szerintem. Mert... Aha, itt van egy... Meg kéne csinálni, mert... Baszki, mi a faszom van? Ennyit robbantani, olyan vagyok Vivi, mint te most. Gyere öcsém, van sprint burstom. Ez így jó. Na. Azt hitted beugrok az ablakon, mi? Hol van? Baszki! Nem láttam. Ja. Nem baj, legalább van ideig befejezni a gent, amíg engem fellógat. Tegyél le a pincébe, még több idő legyen, azaz. Jó helyre vissza, nem. Le fog kempelni. Nem baj. Tesó, ha ez neked megért, hogy belekerüljön a gémedbe, akkor... Szép volt. Nem mondod, hogy szoros izé van, Blood. Ja nem, az a Kaneki perk. Nem is láttam Hexét, megtaláltam 3 totemjét, de Hexet nem láttam. Hát ez a bemelegítő meccsnek elég rossz. Menj ki, tesó. Pluszpontokért még elkapom a skill checkeket, de... Miért jön vissza, értem te? Ne, meghalunk mindketten. Ki kellett volna menned. Cuki vagy meg minden, de ez nem éri meg. Köszönöm, anyám. Köszi, de... Nem érte meg. Megpróbálok elbújkálni. Amúgy... Meg lehet, hogy megmentett. Nice. Még lehet megmentett, na. Én ráérek lesétálni, hol vannak a gétek. Jó közel. Ilyen közel vannak. Jó, viszont nincs ennyi teleportja. Vagy de... Aha, ott van. Jó, mert nem lát. Ennyire közel van a 2 gét? Szopattok. Ezt túl könnyen le tudja védeni.
Figyelj anyám, én elkezdem ezt nyitni. Rám jön. Azaz. És akkor te addig ki tudod nyitni a másikat. Az hogy? Te akarodj már. Nyitja a másikat? Nyitja, jó. Azt mondta a játék, menj ki, menj ki! Messzebb kellett volna mennem. Elkúszok, köcsög. Gyere. Jó. Remélem nincs húk a közelbe és kijut. Legalább ő. Ne idehoz a gét mellé. Ne. Menj ki, tesó, ki tudsz menni? Mi van? Kösz. Ja. De mocskos kutya, úristen. Ekkora állatot te. Ez nagyon felkészült az endgame-re, baszki. Kemény. Mindegy. Hogy állunk izébe? Ja, csak kettesen van. Ó. A killer van majdnem 3-as. Na jó, kell egy új build. Hát az, annyira nem érdekel, Dracula. Nem váltam tőle sok mindent, őszintén. Jó, amúgy ez annyira nem jött be. Bár nem volt rossz. De... Van valami ötlet? Ja, hát a Finest Light az biztos, hogy visszajön, mert az így... Nélkül gatya. Ja, nem is így van leírva. És a fáj. Hol van? Keressem. Light. Nem tudom, mi kéne. Kéne valami jó build amúgy. Engem te nem látsz már többet. Hát amúgy ezzel a Scratch My Trailer-és sok mindent így nem értem. Szóval tényleg csak annyit kívánok. Tőled kaptam, adják vissza mások. Gondolkodok. Az izét amúgy tényleg szarán nerfölték a babysittert? Pharmacy. Mindjárt megkeresem, mert amúgy az érdekel. Nem. Mi kéne ide negyediknek vajon? Mi kéhet még bele a buildbe? Dalai Lord. DS. Annyira nem. Tegyük be a hyperfocus és akkor azt hiszik, hogy izé csaló vagyok, amúgy ez benne lenne. Nem. Ötletem sincs, mi kéne ide amúgy. Hát... Valami antitanel per kéne. Az OTR-t azt megölték, igaz?
Nehezen érzékel. Jó, legyen így. Megnézzük ezt. Gyere, nem hozok itt a semmit. Jó lesz ez így. Aztán nagyon csúnyan elpicsáznak, akkor utána átmegyek inkább killerezgetni. Ez csak első meccs volt, szóval. Nem. Amúgy egyelőre nem hozok itemet, szerintem van egy pár, de... Amúgy annyira nem sok, faszom fink felhőből van rengeteg, de minek? 6 darab lámpám van 2 Prestige-ből, amúgy az nagyon komoly. Jó van, egyelőre maradunk így. Na, most legalább dobolok. Amúgy szerintem így coolabb ezzel a nadrággal, esküszöm. Szerintem sokkal jobb. Az a baj, hogy behozták a másik fétisemet a játékba, mert a gót lányok után a rocker lányok. Nem tudom, nekem így nagyon adja. De majd váltogatjuk legfeljebb. A Sable-en is mindig más skinnel megyek. Vörös lenne a haja a csajnak, hasonlítana egyik munkatársamra, amúgy no joke kb. Ez kemény. Oh. Oh my god. 1000 éve nem láttam. De csak le gyorsan, még mielőtt itt kimászik a lukba. Hol lehet? Ott egy hexe. Ha? Reméljük nem vett észre. Ja, nem engem üldöz. Amúgy én ott látok egy hexet, szóval azt így le is kéne szedni. Vagy ez a szar világított így? Amúgy nem tudom miért volt, de ne, jól láttam én. Szerintem a Bloodvendernyét meg is találtuk. Vagy az izé. A Hunted. Sable is leszedett valamit. Na, amúgy ezért veszélyesebb a hexekkel játszani, mert... Jönnek azt így... Bam. Nem tudom melyiket, de leszettem, és most megyek innen, mert ide fog jönni. Még mindig van egy hexe? Amúgy ide... Ó, Penti. Az jó, mert most ezt szerintem felrakta, amit leszettem. Aha. Ezt én kurva gyorsan le is szedem. Nagyon jó, aha. Remélem a többieknek is volt annyi esze amúgy, hogy leszedik azt, amit oda rakott, mert amúgy kéne. Jó, mondjuk gondoltam, hogy Pentie lehet azzal, hogyha ilyen hex buildet játszik. Amúgy nem sűrűn találkozok Xenóval. Lehet azért nem is tudok játszani nagyon ellene. Bátya, leszettem, ezt már nem rakod vissza. De még egy másik van, azt kéne tudni, hogy a széből nagyjából hol takarította le a másikat. Valahol arra, ahol a gen csinálták, ha jól hallottam a robbanást. Azt a... Mi ez a sok paletta? Na fasz. Aha. Szerintem segbe van amúgy. Borgón mióta van ennyi palett? Meg is vagyok lepődve. Mi a tosz? Ládát ki... Nem, goblinkodták neki. Egyelőre most full haszontalan vagyok, de ez van. Szétnézek, hogy mi történik.
Amúgy ez hasznos, köszönöm. Ez jól jön. Leszedem a húkról a csajt. Erre jön, de miért jön erre? Miért jön erre? Ja, mert ott van még egy totemje. Aha. Aha. Tesó, Pentimentó nélkül maradsz. Én ezt tuti leszedem. A facomat, én ezzel biztos nem fogok kilódni. El kéne már fogynia, nem? Végre! Vége van, kis gyerek. Csumi, kabbegyíkok, leléptem. Segíjek? Meg vagytok hílelve. Fassza. Na, én viszont megyek vissza mainbe. Annyival jobb lett volna, hogyha itt gondolkoztam a balanszon. Szadj csak ide. Köszi. Hol van a luk? Hát ide rakjuk a luk elé, hogy amint kijön, egyből kapja. Ja, ráadásul én baszott toolboxot kaptam. Az big. Eddig amúgy nagyon kladettosan játszok, csak bujkáltam, meg szivattam a killert. Az jó, mert most a két gen elpoppolna, még a kétet piszkálja. Akkor igen, jól állnánk. Azt kéne tudnom, hogy mainbe hol tud még feljönni ezen kívül, vagyis hol van ott a közelbe teleportja. Mert ha megtalálom, hol a másik, amúgy ezt nem tudom felvenni. Dehogy nem. Köszi. Elviszem magammal. Jó, és akkor így. Ja, a mainbe így mindenképp tudjuk, hogy hely... baszki. Sorry. El kéne menni az áhúkra. Baszki, pont itt van. Egy pincébe került. Na mindegy, ki tudjuk hozni, nekem van lightom. Jön el van foglalva a meggel. Mi a helyzet, chat? Nagyon csendben vagytok, mi történik? Hogy létezik ez? Ja, a kis nebulók még suliba vannak, mi? Gondolom, Ice-ék majd csak az estére érnek ide. De most nem lesz sokáig, most vagy másfél-két óra, utána majd este folyt köv. Gyere, tetyám! Gyere! Hova lett? Erre a fákjára mindig azt hiszem, hogy amúgy ez valami izé. Amúgy hova lett a kata? Hova lett Katyi? Ja, várjál, sétálni kell, mert látja a föld alatt, hogyha futok, igaz? Azt mondja, nebulók. Hát nem, a kis pulyák még suliba vannak. Észrevett vajon? Tesó, I am a ninjon. I'm a fucking ninjon. Amúgy nagyon jiggy a csaj, hogy mozog már? Katit nem tudom, hol van. Elég bátrak vagyunk? Igen, elég bátrak vagyunk, mert a szébölt piszkálja. Te is nebuló leszel? Te is szaros leszel, kis nyomja, kis ulizik? Éj. Melyik jel ez? Szébölnek még van már húkja. Gyere! Tudom, hogy akarsz. Tesó. Na farkaj. Most. Megállálnak ki, öcsém. Leégettem a powerjét.
Aha. Giga. Így jó, mert én még nem voltam húkonék meg addig. Meg fizetsz. Ó. Ez amúgy megérte, mert elvettem a powerjét, megmentettem a szébölt, én első húkos vagyok. Behúzzák a gent és jók vagyunk. Amúgy ez gigaplay volt szerintem, mondja bárki azt, hogy nem, ez jó volt. Ki kellett volna nyitni a kaput és csak utána leszedni anyám. Na mindegy. Hell yeah! Az egy bajom van az egésszel amúgy. Jelen pillanatban. Hogy a DSM szart nem ér. Nyissuk ki mindkettőt, és hogyha felakadsz a katát, meg visszamegyünk érte. Nem hagyjuk bent. Amúgy Borgót jól megváltoztatták. All I'm fading into you. Gyere! Nem tudok tékelni. Baszki. Tovább jöttem, mint kellett volna. Én nem 99 ezek sose. Mindig kihúzom maxra. És hányszor elbuknak az emberek azon, hogy 99-eznek? Én nem. Nem 99-ezünk, az... Kíváncsi vagyok milyen buildja volt, ezt már megvárjuk. Hex Undying. Kijutott mindenki? Big, very big. Nem, 99 ez és azt elengem az én stílusom, azt nem lehet. Az szar. Mert ha 99 ezel pont akkor jönnek, nem fogsz tudni kimenni, meg mit tudom én mi a gyíkom. Már csak az a kérdés, hogy milyen lehet a killer lobby vajon? Ez a jó kérdés, mi? Vajon milyen lehet a killer lobby? Hát tudom, PS-ről szar. Nézzük. Ha nem jó, akkor visszajövünk Szörbibe. Még kb. Egy órát, aztán... Ja, tudom, én is azon játszottam. Na, várjál, ezen mi van? Ezt ami meg kéne változtatni, mert ez csak egy ilyen izé volt. Nem kell, ez se kell. A korrupt az nem árt, a fényrez az jöhet. A ruin elvileg kurva jó lett. És... mit kéne még? Valami nagyon genyált. Ha maxosan fertőzöm őket, akkor sérültek? Hát amúgy... Menjen így. Legyen ez, nézzük. Azt nem tudom, hogy az új killernél hogy működik, hogy nagyon broken, és hogyha brokenek lesznek tőle, hogy fullos a fertőzés, vagy sem. Mert ha az, akkor a tanatofóbia amúgy nagyot mehetne. Mondjuk szerintem amúgy elég. Nézzük csak meg milyen kései vannak. Amúgy ez jobban néz ki így.
Beszedjük ezt a sárga világítókést, jó lenne, nem? Valami anywhere. Hm? Sárga világítókés? Ez megy a hajához. Amúgy kicsit creepy. Jó, legyen. Rakjuk is rá. Ja, hogy neki nincs külön alsó felső, csak egy... Az baj amúgy. Na mindegy. Jó nagy buffot kapott kajaka, ezért jó nagy buffolták a ruint. 150% amúgy az kriminálsok. Mondjuk amúgy lehetnénk ennél tryhardabbak is. És ezt lecseréljük. Mm. Valami anywhere. Amúgy ez kéne. Így, mert akkor legalább, hogyha felszedem őket. Az a baj, most még nincs itt se ice se system, azért ők többet nézegetnek utána a killernek. Ha tudnám, hogy M1-nak számít, hogy hívják, a fejform az még jobb lenne. Mert ha M1-nak számít a fejform, akkor nagyon big. Az a lényeg, amúgy most azt fogjuk csinálni, hogy amíg tart a korrupt az elején, megpróbáljuk őket lefertőzgetni. És nem földre küldeni senkit, max megséríteni. És minél kevesebbet átmenni fejformban, mert amúgy, hogyha hagyjegyék el először a gombákat. Hogyha elették a gembákat, akkor is ügyelni arra, hogy hol hagyok el gombát, hogy ne tudjanak nagyon kigyógyulni belőle. Amúgy ez tax lehet. Meg mondjuk lehet halk vagyok, mert hátra van tolva a mikrofon. Így most jó. Vajon? Hát... Szerintem ezt az egyet menjünk le killerbe, aztán visszamegyünk a szervibe. Olyan a haja, mint hogyha ilyen kékes lenne a fénytől. Ja, nem mindig vett le teljesen a testét. Aha. Mondjuk amíg kövezzetek meg, de szerintem ez a fajta ruha, ez a kicsit modernebb, ez sokkal jobban áll a killerem, mint mondjuk az alapcuccai, tehát... Nem néz ki rosszul, meg jó tradicionális, meg ilyenek. Ja, kaptam átszínezettet az izétől. DLC-től. Amúgy képzeljétek el, egyik este jelentkeztem Benninél a... Hogy hívjákra. Mindjárt mondom, ha eszembe jut. Secretsben mi van? Ja, még mindig ugyanazok. Tehát jelentkeztem nála ugye a DLC versenyre, ott nem nyertem meg, megvettem akkor este. Másnap este, tehát tegnap este megírtam már, hogy amúgy nála. Hát tudod, erre a DLC sorsolásra. Írta, hogy az egyik az enyém lett. Mondom, tök jó, mert én már megvettem, szóval Kapacsabának odaadtam. Neki is meglegyen. Minden... Ő legalább használja. Nem is mondtam, hogy jártam. Ugye itt volt nálunk dolgozni 7 napig. És nekem úgy van megcsinálva, hogy a tévém, amire rá van kötve a PS, az a laptop felett van. És én szeretek a földön feküdni. Itt a párnákon fekszek. Csabi DVD-zik a gépemen. És baszki, Soulsborne-nal játszok, és a gyerek kitakarta a HP báromat a fejével. Akkora baszki. Érted? Brutál. Hát dolgozott nekünk. Hatának dolgozott 1,5 napot. Kellett az ember. Amúgy nem is baj az, hogy ennyi genslót hoztam, baszki. 3 toolbox-szal. Úristen, ilyenek a szervik mostanában. Ez jó. Ja, amúgy mellékes info annak, aki itt van, tehát jelen pillanatban csak te, Vivi. Este killerezni fogunk, mivel nincs... De amúgy minek hoznak Bloody Party-t, amikor hoznak 600 millió toolboxot? Hát most így nem is értem, na mindegy. Szóval este killerezni fogunk, és ugye van az a killer request panel.
Ingyen van minden killer egy napig. Most este minden killer egyé van. Telefonról ugye a bal felső sarokban van, 6-ot lehet Q-ba rakni. Az is mehet most is, felőlem most is jöhet. Visszamegyek szervizni. Az baj. Az nem tetszik, mert a ruinom ott feleszpónol, ahol ők vannak. Listen baby, let me know. Mintha láttam volna egy lábad, de lehet csak be vagyok baffa. Hát amúgy az a baj, hogy elég látható helyen van a ruinom. Hát... Kinda. Ezek azt várják, hogy lejöjjön innen a korrupt, mert akkor beszarok. Jaj. Jaj. Itt miért van holló? Féltem a ruinom kicsit. Hát... Anyám! Nem tudtam leköpni. Felment vagy tovább? Szép volt. A boy lóvered. Az kemény. Tudod mit? Tehát így játszotok te... Az hogy? Azt valaki elmondja nekem, hogy hogy? Azt jelentett, hogy onnan fentről a pincébe nem tudtam levinni? Ez kicsit gyanús, nem? Vagy csak szerintem? Áj, anyám, az kemény. Ekkora zsárás letolni, bazd meg. Beszarok. Nem áll, ez nem kapta el. Hülye illő. Hát az gatya. Az ilyen szervik amúgy dugják már fel maguknak a toolboxokat, de tényleg, thank you. Az a baj, fejformba se tudok átmenni, mert nincsenek megfertőzve. Ember. Zsárás faszomokat, bazd meg, beszarok. Most én vagyok a dandós, vagy itt? Utálom ezt a... Ja, hogy az nem az volt, hogy szétszették a ruinomat, hanem elpoppant. Aha.
Amúgy nem. Mi van? Ez hogy a faszomba történt? Ezt nem tudom, mi történt. Ez jó, mert itt van egy pénz, meg hát ha valamit ebből így ki tudunk alakítani. És tudjuk, hogy itt van egy, mert felszedte az izét. Hát amúgy én is játszatok mocskosan, gyerekek, nyugodjatok meg erősen. Tehát akkor játszhatunk ilyen izés. Kempelős, tanulós, szlagolós bulit. Nem vagyok semmi rossznak az elrontója. De az a baj, hogy nem szeretek azért. I can't lose for you. Túl magabiztosak voltak, amúgy azt bukták el. Ez is mehet egy pénzre. Közben megnézzük a Geraltot, megpróbálják-e már leszedni. Second state? Na, ennyi, és még nem is kell kempelnem. Be fog ugrani az ablakon? Hülye bazd meg. Vagy power struggle-je van. Na hol vagy Geralt? Gyere most, gyere. Bejött mellettem? Aha. Mennyi lehet neki hátra? Sorry gyerekek, de ezt... muszáj. Tehát ezek megérdemlik. Rossz volt a timing, apjuk. Szevasz. Nem vagyok toxik, csak ezek gyökerek. Az igen. És megérdemlik, hogy pusztuljanak amúgy. Nem baj. A döntetlent azt ki tudom hozni. Ez már biztos, mert a Geralt az second volt. Mi a fasz? Ezt ki lehet fordulni? Szevasz! Mert az nem toxik, amit ők csinálnak, hogy belépek a gamebe, az 3 gen elpoppol amúgy.
Az nem az, Vivikén. Ha? Á, nagyon messze van. Itt még megvan a palett? Meg. Jó van, csináld csak. Leszorom, ha a Leon kijött, ő semmit nem csinált. Nem lassul be, ha sok... Ó, ott nem tudok átköpni. De nehéz irányítani. De só, te itt nem jutsz ki. Na, itt adjú. Azt meg kuncog a karakter, baszki. Mi a fasz? Hallom a Leont mögöttem, ez is hülye. Én nem jól hallottam? Honnan tudok köpni, úgyhogy... Na, jön érted a barátod? Legnagyobb fasság lesz ever, ha érted, ilyen csak mondom. Persze, most már barátkozzunk, mi? Na mi van, köcsögök? Elnézést, ki mondta? Biztos nem én. Mi van, toxik matyik? Csak azt kéne tudnom, hol hagytam el a Leont. Itt valahol. Ott is van. Ennyi. Nem kell toxikusnak lenni, köszönjük szépen, első rész. Ez azért comeback volt, gyerekek. Ezt kapták. Hí. Amúgy ez komoly lett. Baby flag, the wave your flag, the wave your flag. Nézzünk meg még egyet. Hát, ha kapunk valami normális mappot is. Mindegy, menjünk így, mert csak ki akarom szedni a fényre, azt hát aki adja. Amúgy ezt nagyon kapták, ezt tetszett, ez jó volt.
Viszont most csörgött a telefonom, hogy ez a kör után nekem menni kell, szóval ez tényleg egy rövid délutáni visszatérő bemelegítés volt. De este folyt köv. Nem kapom ki direkt a pénzt, basszus. Ja, ez most egy rövidke volt, így. Hát nem kaptam meg a pénzt, áll ki. Talán ebbe hátha. Nem. De viszont így rájöttem arra, hogy az izé... Hogy hívják ja? A headforma takja, az tényleg izé. M1-nak számít. Mert azért nem tudta betimingolni a flashlightot sem, mert elkaptam. Még 1, 2... 3? 3 killer nincs még meg P1, jó. De úgy, hogy a Trickster az csak... Ja... Ennek csak fel kell húzni, jó. Akkor lényegében 2 hiányzik még ahhoz, hogy meglegyen minden killer legalább P1-es. Ha ez az egész videó nem is megy föl VOD-ba, szerintem nem fog. Az előző killer game-et ezt lehet felrakom egy külön kis videóba. Mert amúgy az epic comeback volt. Így el kell félni a dolgokat. Amúgy az egészet ott rontották el, amikor beálltak ketten a zuhanyzóba. Az ott megvágta az egészet, amit csináltak. Nagyon jól álltak, nagyon jól haladtak, és ott eldobták az egész meccset. Meg a másik probléma amúgy, amiért most ez a kör után abba kell hagyni a streamet. Felrakom én egy best of vodot egy ilyen kis izének. Kis videónak, hogy megnéztük az új chapter karaktereket, mert lényegében V-vel mentünk, meg mentünk a Crossway-vel. De este folytatjuk mindenképp, tehát akkor sokkal többet, mert úgy terveztem, hogy 8-tól mondom legalább ilyen 1-2-ig. Holnap ne kelljek fel korán, mert holnap már megint dolgozok. Szóval no para. Ezt lehet, hogy még Csabi is szükséges hozzá, ezt gyors megvágom én. Azt kirakom nektek. Ja, fúj munka, az tény és való amúgy. Amúgy hogy dobták el ennyire ezt a gémet? De tényleg. Kb. Nehezebb volt elbukniuk, mint megnyerniük. Viszont amúgy a beltéri mappokra, ahogy sejtettem a múltkori pár éjszakai köröm után, hát pár játszottam 2-t. Vagy 3-at. Francokat 4-et játszottam, és 4x4 RPD-n voltam, tehát ezzel a királral még csak beltéri mappon voltam. Nem voltam szabad téren vele, meg nem engedtek ki a szabad levegőre. De fura, csak 6 killer... Nem, várjál, még annyi se. Hány killer jött ki, mióta elkezdtem a DBD-t? Volt a Unknown, Dracula és izé között volt még valaki, nem mi? Nagyon sok az izé toolbox, mindenki toolboxozik, de az előzőkben szerintem amúgy brand new partok is voltak. Elég valószínű, mert nagyon gyorsan befejezték azt a szart. Tehát kb. hárman a 3 toolbox-ra ráültek a középső genre, míg elnéztem a szélsőkre, az be is húzták, nem is értem. Ez a baj velem, ha nagyon toxikok a szervi, kihozzák belőlem a toxic killert. A repülés viszont tök jó lehet, csak meg kell tanulnom használni. Érdekes killer, amúgy szerintem elég sokat fogjuk látni. Azt kéne tudnom, és annak nézek még utána, hogyha többször köpöm le, akkor akkor gyorsabban rámegy a fertőzés. Mert ha gyorsabban rámegy, akkor nagyon big. Már nagyon csipog a fülesem, hogy le fog merülni. Ajaj. Mondjuk azt megint nem értem, hogy a szervik miért pukkasztatják a 150%-os izére a tortákat. Miért nem teszik el úgymond. Jégkültéri map.
félig. Na. Amúgy az jó, mert a ruinomat egyelőre nem tudják bántani, mert itt van nálam. Random elköpök arra, nem? A legtávolabb kezdtek tőlem, aha. Ez nem pattan szét mindenre? Le kéne köpni, azaz dob le, ügyes. Az nem volt jó ötlet. Új, sokat látta a ruint. Francba. Nagyon nagy a lándzsa. Megint elpukkant egy, még a korrupt alatt beszarok. Mondjuk itt a közeli az Painrest, szóval... Nem tudom, megérje, és most igen, itt is vannak. Kurva gyorsan rá kell nézni ez az ére. A ruinra. Amúgy az, hogy a main szerelték be, az engem annyira nem izgat. Ó! Működik a crouch-re, kellenem? Azt jó tudni. Jó, krízelt, kibugolt az ember, beszarás. Nem baj, második pénrez. Viszont most azonnal vissza kell menni a ruinra. Szóval most lehet, hogy gyors oda repülök inkább. Jó, nem szedik. Hát sajnálom, de aki leszedett nem mutatta meg magát, szóval... Amikor zöld a hádom, akkor izé? Aha, szétszették a ruint. Nem baj, mert azt tudom, hogy ki volt. Hova lett innen? Hova lett innen az ember, aki mindegy. Amúgy... Hát... Az aránynak 3 gen lehetne ezzel a killerrel. Dob le! Ezek nem dobálnak palettákat, ezek csak nyomják a dupla véttesó. Semmit nem csinálnak. De geci, vagy ráhoztál a Death Hookosra? Na jó, annyira faszfej nem vagyok azért, hogy így kitenelezzem. Az épényrezét meg elrakjuk. Itt van valahol a közelbe. Jó van, amúgy egyelőre hagyjuk. Mindjárt lesz Adi úgyis. Ezeknél a geneknél vannak. Csak az a baj, hogy nem lehet dupla pippelni, mert baszki... Azonnal.
abban a pillanatban azonnal elpukkantják őket, ahogy belépnek abba a kurva gémbe. És vissza kell menni a másik... Aha. Magamat lúpolom? Aha. Tesó, sajnálom, de te mindig valahogy elém kerültél. Nem foglak mindig életben hagyni azért, mert te vagy a barom köztük. Őszintén, tehát engem annyira nem hat meg. Az a baj viszont, hogy így... Aha. Amikor még húkolva se volt, igaz? Amúgy... Ez most komolyan. Az a bajuk, hogy annyira keresik a gombákat, hogy közben szarnak mindenre, de tényleg. Na. Ezt a szart széttörjük, mert ez csak az utamban lesz. Nem tudtam idáig elköpni. Ne, pont lejött róla. Pont lejött róla. Beszarok. Nem? Nem. Meg kéne találnom, mert ez így nem jó. Még 3 gent kell megcsinálniuk, szóval még eljöhetek vele. Jöjjek ő. Földről nem pattan szét? Na végre. És neki még van egy pénreze, igaz? Jól emlékszek. Ja, neki még van egy. De közelben van. Elérek én vele addig. Ide kéne. Lehet nem. Fel kellett volna akasztanom közelebb. Ne! Ez fog meg... Ó, bazd meg, tudtam, hogy ez fog megkefelni. Igen. Jó, hát felakasztom, ide közelebb leszarom most ma. Tudjuk, hogy benne még van egy pénrez. A hátsót húzzák be, akkor most azon ülnek. És így... lement a gomba hatása, nagyon jó. Nagyon profi. Nem tudom felvenni, köszi. És abba belerobbantjuk ezt a pénrezt. Láttátok, amit én láttam?
Hova lettek? Hallom, de nem látom. Baszki. Na mindegy. Leonban van még pénz, ez nem mi? Döntetlen, ha mindenképp kihoztunk. Vissza kell jönnöm ide rohadt gyorsan. Jó, egy hit. Ez ilyen baby MMR, vagy mi a tököm? Nem checkspotolnak, nem néznek hátra. Az mi volt? What the fuck? That had. Elbasztam, rossz kapura mentem. Nem? Ó, baszki, he. Egy kicsit a tölt a repülésem, még talán elérem, de már nem biztos, szerintem elkúrtam. Nem. Nem mondod, hogy gombát keresnek. Nem ezt nyitották ki. Jó, végül is egy döntetlent kihoztunk. Upsi! Nem mondod! GG! Csak ki kellett volna menni. Csak ki kellett volna menni. Nice. Ezt megnyertük. Szia, System! Jól mentek, de sajnos a végére értél ide, Palin. Amúgy köszi a Prime-os feliratkozást, erre lehet, hogy nem volt alertem. Csak ma láttam, hogy beléptem. Na. Viszont egyelőre ennyi volt a meglepi. Tesó, egyfolytában előttem volt a gyerek. Sorry, lemerült a fülesem és van még dolgom. De mondtam, este térek vissza, mehetnek a közös szervik. Offstream? Ja, thank you, akkor azért. A System, még egy fontos dolgot kell eldöntened. Ezt még megvárjuk, aztán végzünk. A kislány így, a hosszú nadrággal. Ez az én preferációm, jobban. Ez is tetszik, ez a Vivié. Szerinted? Hosszú vagy rövid nadrág? Várjatok, már ki kéne húznom. Hát azért annyira nem. Amúgy... Hát... Ebbe. Esküszöm neked ebbe. Így. Na. Amíg a System kitalálja, még ezt látta.
Gyors kihúzzuk azt a szaros Trickster P1-re, hogy soha többé ne kelljen hozzányúlnom. Remélhetőleg. Csak szürkébe, aha. A segged? Neked szürke a feneket, System? Ajjaj, too much information, tesó. Na. Na mi van mi? Systemnek szürke a feneke. Igen, gondoltam a gatyája, aha, én is azt mondanám. Na. Thank you, ez ilyen rövid bemelegítés volt, csak hogy ne aludjak el a délután folyamán. És 8-kor visszatérek, oké? Okay? Szóval legyetek jók. Puszi puszi!